Fingprom van a világra. Hírek a világból, magyarul. Megérkezett az első semmihez sem fogható víz alatti sikló repülőgép. A Manta Ray egy új típusú személyzet nélküli víz alatti jármű, vagy rövidített nevén UUV. Először teszteltük sikeresen nyílt vízben. A Manta Ray-t olyan élvonalbeli víz alatti sikló technológiával tervezték, amelyet ilyen méretben még soha nem alkalmaztak. Számos, hatékonyan együttműködő úszómotor beépítésével képes hosszabb ideig működni és nagy távolságokat megtenni különböző mélységekben. Még a tengerfenéken is képes lehorgonyozni, és szükség esetén hibernálja magát. A Manta Ray olyan kihívásokkal járó tenger alatti küldetéseket fog támogatni, ahova ember nem képes eljutni. Ez a csodálatos pilóta nélküli víz alatti eszköz az egyik első olyan mélytengeri jármű, amelyet az elejétől a végéig digitálisan terveztünk. A Manta Ray az autonómia terén új határokat átlépve és a mélységeket uralva szeli a hullámokat. Ha szeretnéd az imént látott videó hosszabb, részletesebb kiadását magyarul hallgatni, kérlek, jelezd ezt a like gomb megnyomásával.